Az, hogy a fiaid mind a ketten, az egyik 100%-osan, a másikuk mondjuk 50 vagy 60%-os itt van neked, ez milyen érzés, hogy megy velünk a közös munka, hogy zajlik ez? Hát nekem nagyon jó. Nekem nem is... Hát róluk van szó, akkor nehéz. Örülök neki nagyon, hogy a gyerekek együtt megértik egymást, itt vannak ebben a gazdaságban. Máté fiam, ő a kisebbik fiam, ő lényegében a gépészeti részét ragadta meg az egésznek. Szeretem a tájat. Nekem ez jó, hogy így kint vagyok, tudok nézelődni, mindig találok valami újdonságot, mindig máshogy süt a nap, máshogy süti meg a nap azt a domboldalt, szép. Nekem ez. Meg hát, hogy valamit csinálunk, és lesz belőle valami. Jó alkotunk lényegében, mert elvetjük ezt a búzát, nézzük végig a fejlődését, követjük. Ez is szép benne szerintem. Szakácsnak tanultam igazából, csak már akkor is inkább ide vágytam ki a földekre, meg a szabadság az fontos. Még apával jártam ki nagyon sokat, még máshol dolgozott. Mikor betegek voltunk, otthon voltunk, akkor tesómmal mindig mentünk kifele apához. Akkor kint ültünk a gépbe betegen. És már ülettél fel a gépre is? Hogyne. Vezetteni? Hát volt olyan is, ami nyilván csak a földeken. Gépész részét ő viszi. És Anyika azt mondta, hogy inkább nem is vizsgázik le se, mert akkor beleültetjük a gépbe. Úgyhogy így kizáró ok lett a traktorozás. A nagyobbik egy másik beállítottságú, de egy ilyen gazdaságban őrá is nagyon szükség van. Tesóm viszi ugye a gépparkot, apa az egészet menedzseli, ugye, meg a gazdákkal, meg a szállítóval, meg minden hasonló dologgal tartja a kapcsolatot. Hát én inkább ilyen support feladatot végzek, ugye próbálom segíteni a munkájukat mindenben, amiben csak tudom. Hát, ahogy telt az idő, úgy mindig engem más érdekelt. Elkezdett érdekelni a sport, fociztam, meg hasonló dolgokat csináltam, mindenféle sportot, BMX-eztem, mountain bike-oztam, minden ilyen extrém sport érdekelt, de mindig visszatértem ehhez a mezőgazdasághoz, ahogy telt az idő. Valahogy ide húz mindig a szívem azért, meg ilyen biztonságot nyújt. Tényleg mindig találkozunk, azért én is nem itt lakok, és azért ez így hazahúz. Ugyebár, hogy Debrecennél vagyok, ez meg ugye Tiszavasvári helyszínű, úgyhogy így többet járok haza, és többet vagyok így a családdal, úgyhogy ennyiben mindenféleképpen jó. Anyósomék. Hát ők alakították meg ezt a gazdaságot még a 2006-os, 7-es években. Én 2013-ban kerültem ide, előtte 23 évig mezőgazdaságban dolgoztam a Zöldmező Szövetkezetnél. Akkor rendesen csak a folyamatokban benne voltam én, és ugyanúgy, mint most az én gyerekeim, hogy lényegében csak betekintést kaptam, ízelítőket kaptam a dologból, és 2018-tól, 5 éve már, hogy teljes mértékben, lényegében azt lehet mondani, hogy majdnem 100%-ban, de nem 100%-ban vagyok döntéshozó a dolgokban, meg a gazdaságnak az irányításában. Repcét hányszor kellett már permetezned? Egyszer se. Egyszer se? Mások panaszkodnak, hogy bolha. Én nem láttam rajta, se bolhát, se hernyót. Tegnap voltam megnézni. Most nézem itt a mágba ki van kelve a repce. Repce volt, tudod, repce elővetemény volt, és akkor nem lesz a gyomírtásabb baj, mert a mákot, vagy kieszi a repceit a bolha. Hát. Nem semmi. Már amikor ide kerültem, a 2013-ban már akkor is szintcsentával foglalkoztak apósomék, anyósomék, és ez a folyamat hál' Istennek megmaradt, úgy növényvédő, úgy vetőmag témában is. Mert hál' Istennek pozitív tapasztalatok vannak, személyes kapcsolat van már üzletkötő meg felhasználó között. Van egy kis családias hangulat még az üzletkötő és a felhasználó közt is.
nem csak az van, hogy eladóról beszélünk, egy vásárlóról, hanem vannak egy kis személyes kapcsolatba bele lehet tekinteni a lényegébe, egymásnak az életébe is. Ahogy járok hozzájuk, érezni azt, hogy kinél lehet a bizalmat igazán fölépíteni, ki az, aki csak felületesen kezel, mint képviselő, és hál' Istennek van jó pár ilyen ember, mint a Bolega Sanyi, aki teljesen a bizalmába fogad. Olyan nincs, hogy minden tökéletesen működik. A Sanyi szól, hogy nézzünk már rá bizonyos dolgokra, ott maradt egy kis gyom, nem úgy jött egy bizonyos hibridtől a termés, akkor ezeket korrigáljuk, tehát megbeszéljük, utólagosan korrigálunk rajta, ha ez szükséges, és akkor közösen megbeszéljük, hogy mind kell változtatni. Lényegében a Syngentához fordulok szakmai tanácsért, mivel hogy az ő termékeivel dolgozom, az ő termékeivel növényvédőszerezek, az övét vetem el. És akkor ő ad nekem tanácsot. Mikor a maga földbe kerül, onnantól kezdve lényegében gondozgatod, ápolgatod, várod a betakarítást. Mindegyiknek megvan a maga szépsége. Hát most ha azt nézem, hogy amikor a repce vagy a napraforgó virágzik, az szerintem az fantasztikus, az gyönyörű. A kukorica, amikor olyan 8 leveles állapotban van, és akkor sorzik, fújja, az egy gyönyörű. Hát most a búza, amikor lengeti a kalász, magában az egész folyamat, meg az, hogy szabadság van. Kész. Szerintem az egészben az a lényeg.